gyönyörű feleségem lett, ugye most is gyönyörű, nálam 50 éves, de gyönyörű, szeretem őket nagyon. És akkor elkezdett nekem valahogy, én nem tudom, az én agyam, tudjátok, az megint abból énből jött ki, egyszerűen annyira megfogott az a féltékenységnek a szelleme, az egy olyan randa gonoszság és olyan randa szellemiség, testvérek, hogy megfogja az embernek a agyát, és így tekergeti, így körbe-körbe, és már volt, azon fogtam magam, hogy már naponta 8-10-szer majd őrültségig vitte az én agyamat a féltékenység gondolataiban. És tudtam, hogy ez gonoszság. Ez egy démoni megkötözöttség volt. Olyan erővel hatott rám, mert hogy most nem hiszitek el, ez 30 évvel ezelőtt történt, én vertem a fejem a falba, és azt mondtam, Uram, verd ki a fejemből ezeket a hülyeségeket, vagy verd ki, mert én nem tudok ezekről szabadulni. Én kiáltottam az Úrhoz, én tudtam, hogy butaság, tudtam, hogy nincs semmi ok, hogy ez egyszerűen nincs alapja ezeknek a gondolatoknak, de nem tudtam szabadulni, ez egy megkötözöttség volt az én életemben. Valóságban vertem a fejemet a falba, és azt mondtam, kiverem a fejemből ezeket a hülyeségeket. Nem, ezt nem lehet kiverni a fejedből, csak meg kell szabadulni ebből, meg kell térni. Isten adta az ő kegyelmét, úgy megszabadított ettől testvérek, hogy fél év után rájöttem, hogy én nekem már 2 éve nem voltak ilyen gondolatai. Ez hihetetlen, hogy Isten ilyen lepedőt tud leengedni a ember életére, mikor szabadít. Én fél év után jöttem rá, hogy szabad vagyok. Én szinte csodálkoztam, de tudom, hogy kiáltottam. Könyörögtem, kiáltottam, könnyek között kiáltottam Istenhez, hogy szabadítson meg ettől a rettenetes démontól. Én ismertem idős embereket, akik féltékenységükben, még a halálos ágyon voltak még akkor is féltékek. Nehogyan férhez mész, vagy nehogyan megdősülsz, ugye? Egyszerűen ez a féltékenység, ez a valami, az ki? Ez gyökri az ember. Egész életében gyökri. Ez démon, ez sátán, ez gonoszság. Ez nem krisztusi karakter, ez nem krisztusi gondolkodás. Amen? Úgyhogy én bűneimről elmondom, mert mások évben nem fogok túlmenni. Van még kérdés. Tessék. Próbáltam jól figyelni, lehet, hogy nem voltam elég figyelmes, akkor majd elhallgattatok. De van-e különbség a megkötözöttség, meg a megszállottság között, és ha van, akkor mi? Vagy említetted, hogy abban a fiatal emberben, ugye hát Jézus létére is hát benne volt, mondtad, hogy neked is volt egy ilyen köteléked, de akkor benne volt az a démon, vagy csak kívülről próbált rád hatni? Vagy hol van itt a fordulópont, hogy között vagy megszállott? Nagyon jó kérdés. Igen. Van különbség a megkötözöttség között és megszállottság között. A megkötözött ember azt tudja, hogy bűnben van, és van neki még esélye abból, hogy döntsön, hogy én ezt nem akarom. Én ezt nem akarom, és kiállt az Úrhoz szabadulásért. És mikor kiállt az Úrhoz szabadulásért, az volt az én esetem, hogy én nem voltam megszállva, hanem meg voltam kötözve. Nagyon meg voltam kötözve, de egyszerűen a megszállottság az már az annak a jele lett volna, hogy én minden volna alá akarnák ugorni, mert én egyszerűen már nem akarok élni, mert én elhiszem a gonosznak a sugallatait. Érted? Ez a megszállottság, mikor már hisz a gonosz, és hajt a halálba, hogy be kell fejezni, ennek nincs értelme ennek az életednek, mert egyszerűen ilyen hatalmat lesz, hogy már elveszi a te vágyatot is szabadulni, hanem azt mondja, én meg akarok halni. Vardossa az erejét, vardossa
én nem tudom, kötelet úgy köti meg, hogy hát nehogy nagyon megszorítja, és én nem tudom. Ezzel, és sokszor próbálkozik öngyilkosságokra, és soha nem sikerül, mert egyszerűen a gonosznak a gondolata mindig halálba akarja vinni. De mit mondjak neked? Ez a megszállottság. Ez már, itt már nem tud az ember uralkodni maga felett. Ez az ember, aki ott mászott, mint gyík, az nem tudott. Az annyira hatalmába vette az ördög, hogy ő már nem tudott normális észre gondolkodni. Ha ő normális észre gondolkozott volna, akkor nem mászott volna, mint a gyík, és nem, egyszerűen nem viselkedett volna, nem normális módon. Ez már a sátán hatalmába, egy megszállottságba volt ennek az embernek a része. De ameddig még ott van az a kiáltás, ameddig én még tudom magamban megmondani azt, hogy én akarok szabadulni. Én látom, hogy ez rossz. Látom, hogy rossz ez a bűn. Rossz ebben a bűnben én, és én akarok szabadulni, akkor még csak megkötözöttségről van szó. Lássátok, mikor én ezt a megszállott embert megkérdeztem, mondtam neki, hogy van még ebből kiút, ő azt mondja, nincs. Egyszerűen teljesen az ő akarata, ő nem volt képes és nem volt hajlandó nekem megvallani a bűnöt, mert ő neki befogta a gonosz, és teljes hatalmat vett az ő akarata fölött, és azt mondta, nincs olyan, én már elveszett ember vagyok. Úgyhogy a különbség a megkötözött és a megszállott ember között ez, hogy a megszállott ember teljesen elveszíti a önkontrollt maga felett, abban a helyzetben, mikor a megszállottság nyilvánvalóvá van az ő életében, és a megkötözött ember ez az ő nyomorúságába, az ő nyavajokodásába kiállt Istenhez, vagy keresi a segítséget, a szabadulást. De meg van kötözve, de a sátán igájában van. Tessék. Elég testvére, bocsánat. Igen. Igen, tessék. Volt egy legelső kérdés, és arra szerintem még nem érkezett válasz, hogy mi a helyzet azokkal az emberekkel a gyülekezetben, akik úgy vannak. Mint ahogyan találkozunk. Mi a helyzet az emberekkel a gyülekezetben? Illetve pontosabban... No, én már bele is okoztam a Bibliában, csak jött a másik kérdés is, hogy mi a megoldás. Azt az Úr Jézus Krisztus mondja maga a János jelenések könyvében, a harmadik rész, a 18. versben. Elolvasok a 14-től. A laodiceai a gyülekezet angyalának is írt meg. Ezt mondja az Ámen, a hű és az igaz bizonyosság az Isten teremtésének kezdete. Tudom a te dolgaidat, hogy te sem hidegen vagy, sem hét. Vaj, ha hideg volnál, vagy hét. Így, mivel lágy meleg vagy, sem hideg, sem hét, kivetlek téged az én számból. Mivel ezt mondod, gazdag vagyok, és meggazdagodtam, és semmire nincs szükségem, és nem tudod, hogy te vagy a nyomorult, és a nyavajás, és szegény, és vak, és mezítelen. Testvérek, ez a beszéd nem a hitetlenekhez szól, hanem a gyülekezetben. Ez hívőknek szól. Egyetértetek vele? Mert az van megint, hogy a gyülekezet, a laodiceai gyülekezet angyalának is ír.